Jó napot kívánok, uram, ne haragudjon, én a skinheadeknek az országos szövetségétől jöttem, csak azt szeretném megkérdezni, maga cigány? Lát, de hogy Jó. csak barnok, nem látod? Milyen meleg? Milyen származás? Arab? Marokkói. Arab. Marokkói? Ja, marokkói, jó, elnézést, hogy zavartam, uram. Megkérdeztetem, hogy mit csinál? Levest. Milyen levest? Milyen levest? Mindjárt mondom. Zöld borsókrém leves. Zöld borsókrém. Ez ilyen marokkói specialitás? Ja, marokkói specialitás. Jó, rendben, okés. Ma ehhez van valami köze ehhez a szállítmányhoz? Ehhez konkrétan, tehát ez itt van valami köze magának ehhez? Nem, de eladó. Eladó, rendben. Mit kér egy ilyen tyúkólér? Egy beladó? Mit kér érte? Mit tudom én? Daraponként egy millió. Jó. A kamion is benne van. Jó. Az ajándékba? Ajándék? Az, de. Gratis. 10 millió. Jó. Rendben, uram. Rendben. Még egyszer. Hogy mennyi egy ilyen? Mert ez ugyanis... Az mi az? Meleg víz. Meleg víz. Ugyanis ez a felvétel, azaz Skinheadek Országos Szövetségének a izéjére fog menni, honlapjára fog menni, és ott meg lehet majd tekinteni. És ezért megmutatom itt, tehát ez országvilág fogja látni. És megmutatom a nézőknek, az érdeklődőknek, hogy mit ténykedik. Az értem, igen. Az mi? Megkérdeztetem, uram? Most csinál? Dohányáru. Dohány? Az marokkói dohány? Marokkói? Még szép. Ja, marokkói. Nagyon drága, gondolom. Nagyon drága. Ez húzós. Nagyon. Ez húzós. Jó. Értem. Jó, hagyom is, hadd csinálja itt a dolgát, nem is zavarom tovább. Na. Jó, utat, uram. Kösz.